Sziasztok! Hello! Ebben a mai videóban Zolcsival és Tamással leszünk. Persze én. Ja, és tanulj. A játék hangját egy kicsit halkítsuk, sőt le is vesszük. Akarnak jönni amúgy? El kell kérdésem. A jövőből. Ebbe a liszt. Itt egy szétronádós. A kocka. Nem tagok, nem. Szerintem már be Krisztián. 42 leveles, simán le. Viszik a francba. Nem, van Robert Fészlet, minden izéket. Fegyvereket. Az ma. Várjál! Fiúk! Na? Ha én most beleszem Zolcsit ebbe a csopiba, Igen? ahol csak lányok vannak. Illetve a Zoe, Igen? Zoe, Rebecca, Alizén, Anna nincs benne. Nem hallunk. Ha beveszlek titeket ebbe a csopiba, hogy én, Zoe, Rebecca, Alice. Az úgy jó lesz? Nem. Akkor... Na, na. Ne! Jó, oké, Na, menj, jó, az jó lesz. Négy pályám. Hol van? Itt. Ez. Akkor ez igen. Ne! Mi? Nagyon sok snipert, revolvert, kész és megkitett. Oké. Nekem nem volt annyi pénzem, hogy azokat megvegyem, úgyhogy nekem uzim van. Kis Ott van a puskához. kis. Ja, nem. Hun van? Látom. Hun van? 60 bele 50-es, 100. Ez jó. Ez is hamar. De most nagyobb lesz a pálya, nem? De Ez Bingaréna ezért. Ha? Hun van? Tominak már rakták bele valamennyi. Tomi meghalt. De hun van? Onnan tudjam. Nem. Itt van! Megvan. Zongánnal lő. Ez a gond. De nekem egy sniper 150 a damage. Ott van. Menj már innen. Shotgun fejed. Megölt. Ó. Gyerünk. Nem, ez nem sikerült. Kurvány. Nem. Én Uzival megyek, én Uzival vagyok. Szerezök erőre. Van. Hol vagy? Te. Itt van Zolti kergetlek. Akkor mivel mindjárt 5 perces ez a videó, ezért most ez 10 perces. 10 perces lesz. Jó. Ha az úgy megfelel nektek. Meg. Jó. Meghal. Itt van a gyerek. Jó. Rabolt. Összehol ezt, hogy itt van. Jártunk. Jól elépett a só, de jó. Kilépett a fiat. Jó. Nézd szúnyán. Na. Várjatok.
Ez mennyi 64 kulcs. Oké. De gyűjtsd a sniperre akkor. Várj, mennyibe kerül a sniper? 75. És van 64-en. Mit tudok venni? Várjál. Várjál. Még kell egy kulcs. Mi ez? Az a gond, hogy én sniperre nem tudok annyira célozni, de jó. Majd, lehet mindjárt meg lesz. Gyertek. Menjünk. Várjál. Várjatok már. De már jön szőke is. Menjen innen a... Nem. Nem megyek. Nem megyek szőke urasszám. Menjél egyedül. Jó? Gyertek. Ha most nem akarsz menni, akkor nem mész. Várjál. Gyere! Gyere már, Oli! Oli, gyere már. Jó. De. Mi? Gyere ide. Jó, ez jó, oké. De nem jön a Poli. Szőke, akkor gyere. Na, egyedül meg. Jön Szami. Jön Szami. Oké. Én pályám. Nem az ő pályája, Zoltyé. De Persze, megint ez a Binka aréna. Szaj. Szerintem sniperrel lő. Gyártál. Nek is. Látod? Mivel igen, ezzel. Jó. Oké. Nem. Meg akar ölni? Meg akar súlni? Várjál. Nekem így van, nem így fogom. Ne! Aha. Jó erről. Nagyon, most ezt nem fogjuk túlélni. Én repórtolom, nem érdekel, hogy kell repórtolni, valaki mondja már, nem. Én nem tudom. Az a gond, hogy én ezt nem tudom. Képzeld. Ott van! Hón. Ott. Itt van. Azt is tudom, Tamás. Nyugi, vigyáztok rád. Ott van. Hú, de is az a telom. Megöltem. Jé, de jó. Belögöttél a pofájába. Ez király. Ott van. Mit? Mi van? Hát, de nem tudok bele normálisat lőni, mert... Hát azt is tudom. Nem, menj már innen. De nem tudom megütni. Igen, mert repórtolni kell. De mi? Egy ujjal nem tudok de... Mi van? Nem baj. Ez nagyon erős. Nekem ez nem tetszik. Látom ezt a Poli. Megint? 50-et, vigyázzatok. Ez mi? Össze-vissza ugrál, nem tudom eltalálni a sniper. Akkor most én is így megfogom, azt így ugrálok itt össze-vissza hozzá. Semmit nem lő rám, azt meghalok. Hát, Semmit. Csekker. Tesó. Menj, de ez össze-vissza ugrál, és egyszer nem tudom eltalálni. Így. Menj innen. Lőjön itt a pofáját. Á. Mindegy. Nem marad sok HP-ja pedig. Hát nem. De ott kell repórtolni, valaki nem tudja. Nem. Dobok egy szaros kis bombát hozzá.
Hozzám robban. Semmi. Nem is volt semmi. Hát hozzám se. Hol van? Bro. Hagyja már engem. Ilyen nincs. Eddig majdnem az Ott ez... van megeszted. Ja. Nem. Várj. Nem tudom, hol van, de... Nem? Kell. Mert lehet, hogy ott van. Ott van! De ez az a izé... Szemike. Kis hülye. Ennyi ne. Csaló. Csaló. Aha, egy, azt sem tudom, hol van, kettő, meg annyira lagolok, mint a... Ennyi ne. Nem. Hát ez nehéz lesz. Ó, nem fogunk visszahozni. Olyan kicsi HP-m volt, és egyszer nem tudtam meglőni, pedig meghalt volna. Na mi baj ott van? Mi baj ott van? Mi van? Ennyit tudsz? Ennyit tudsz, hát. Most ez könnyű volt. Ez egy kör. Jó, Zolcsi miért? Hát mert Zolcsi sniperözik. Igaz ő is, de... Látok. Raktam bele Ennyi ne. 250 AP-ja van. De mi a... De mi? Nekem nincs... Nem nézek ki. Mindjárt. Nem sok a HP-ja, Tamás. Ezt most meg kell csinálni. Gyarapos. Tamás újabb gól. Sajnos. Hát amúgy... Most... Kidobtunk. Mindjárt csízre. Na jó, ennyi volt ez a videó, már 12 perces is, 16 másodperces is, na sziasztok! Sziasztok.